A 78 évvel ezelőtti Doni katasztrófa előzményeit, a magyar katonák harcait és tragédiáját ismerhetik meg azok, akik megnézik a katolikus templom előtti téren nyílt kiállítást. A molinókon írásokat, fotókat, személyes történeteket is lehet látni. A Donkanyarból 50 ezer magyar soha nem térhetett haza családjához. A szabadtéri tárlat szeptember 22-éig látható. A járókelők tegnap délután óta láthatják, hogy egy újabb szabadtéri kiállításnak ad helyet a katolikus templom előtti tér. A molinókon írásokat, fotókat lehet látni a II. Világháború Donkanyarban vívott harcairól, ami a magyar hadtörténelem legszomorúbb fejezete közé tartozik. A vándorkiállítás több hazai városban látható volt, Ceglédre Varga Franciska a Pest megyei közgyűlés képviselőjének kezdeményezésére érkezett. Mikor Baucsek Rajmund hadtörténész az év elején mesélt a kiállításról, több okból is szükségesnek éreztem a kiállítás Cegléden való bemutatását. Ahogy sok ceglédi család számára személyes tragédiák sokaságát rejti a II. Világháború, úgy nekem is van egy személyes történetem. Az én családomban nagypapám testvére harcolt a keleti fronton, és orosz hadifogságba került. A háború végeztével, fagyási sérülésekkel, de a százasszámú fogolytáborból hazatért családjához. Azonban sok család számára nem ért ilyen szerencsésen véget a világ egyik legpusztítóbb háborúja. A Doni katasztrófa nagyon sok család számára személyes tragédiák sokaságát rejti. 1942. áprilisa és 43. áprilisa között, amint egy 200 ezer fős magyar hadsereg a keleti hadműveleti területen folytatta harcát. Kezdetben előrenyomulását, sikereit, majd védelmi harcokat, és ezek után 1943. januárjában a tragédiát, a veszteséget, mondta a kiállítás megnyitóján a Veritas Történetkutató Intézet és Levéltár főigazgatója. Erre a hadseregre sok mindent mondtak. 1943-ban a fegyvertárs németek, majd 1945 után a magyar történetírás, amelyik fasisztáknak, gyilkosoknak, rablóknak nevezte őket. Miközben mindezek, akik ott harcoltak, a jelenlévőknek, vagy a magyar társadalom tagjai többségének nagyszülei, dédszülei voltak, vagy az idősebb generációnál esetleg a szülők, pontosabban az apák. A vándorkiállítás célja az emlékezés, hiszen szinte minden magyar családot érintett valamilyen formában a Doni tragédia. Ceglédről és a környékről is nagyon sokan vonultak be a II. Magyar hadsereghez. A magyar katonák nem rabolni, nem gyilkolni akartak, hanem tenni a kötelességüket, tenni a hazájukért, mondta dr. Szakály Sándor, majd hozzátette, Magyarország nem önként és dalolva ment a háborúba, hanem egy sajátos kényszer folytán. Az a kényszer pedig nem volt más, mint a trianoni békediktátum utáni területi visszacsatolások eredményeként azon területek megtartása, legalábbis akkor így látta ezt a korabeli magyar politikai és a katonai vezetés, hiszen a német-szovjet háború kitörését követően az volt a félelem, és a félelmet talán idézőjelben is mondhatnám, hogy egy gyors német siker születik, és ennek a sikernek a hatására a németekkel együtt masírozó szlovákok, illetve románok, vagy a román királyi hadsereg, vagy a szlovák haderő eredménynek következtében ezek az országok visszakapják Felvidéket, Kárpátalját, Észak-Erdélyt és a keleti ország részeket. A 78 évvel ezelőtti Doni tragédiában mintegy 128 ezer főre tehető azon magyarok száma, akik elestek, megsebesültek, fogságba estek, vagy munkaszolgálatba kerültek. 50 ezeren soha nem tértek haza családjukhoz. A Doni tragédiáról szóló vándorkiállítás szeptember 22-ig látható a Szent Háromság szobornál.